ők kiültek, mit? Ilyen vagy? Hol én? Várjon, mi? De, az érzek? Ez egy kicsit mi? Hát nagyon szoktál. Ne bolondítsátok már ki hát, és mögülről hát. Nagyon jó! Így van, hoppá! Ne, a kicsit, ne? Jó. Itt? Láj. Hogy a kis hasonlók merítettek. Jó, hát jó. De nem úgy van. $17,000 gatya. Dehogy is ilyen vagy, amikor kiúsz. Rólia, hogy úgy mondjál, hogy nagyon. Csak főleg erre készítem a héten. Úgy mondom, ezért jöttem az eszembe, az is jöttem volna. Inkább ott maradtam volna 4 évvel. Ez is most a téle van. Hogy hasas jó pár. Gyerek a megdrágás, ugye? Ugye? Megdrág! Megdrág! Gyerekek! Még 3 órakor megdrág! Mindig ezt a gyerek. Olyan vagy bazdult, hogy például a fenyét. Hogy nem tudod tenni azt a... Csipet burger, nem csipet burger.